40 éves a Mórasuli, elindítottuk a jubileumi interjúsorozatot. Vendégünk Sallainé Török Anita igazgatóhelyettes néni, akit sok szeretettel köszöntünk. Sziasztok! Nagyon köszönöm a meghívást. Első kérdés, Anita néniben mikor fogalmazódott meg, hogy pedagógus lesz, ki volt rá a legnagyobb hatással? Már egészen kiskoromban sejtettem, hogy ez a pálya vár rám, ugyanis édesanyám tanítónő, aki a tanárom is volt egyúttal, és már akkor szívesen segítettem a társaimnak, magyaráztam el a leckét, tanítónéniset játszottam. A családban több pedagógus van, és valahogy ez volt a sorsom, amit nem is bánok, mert nagyon-nagyon szeretem ezt a pályát. Volt olyan pozitív élménye a pályája során, amit most szívesen elmesélne nekünk, ami a Mórával kapcsolatos? Szerencsémre nagyon-nagyon sok pozitív élményem van. Talán az egyik legkedvesebb, amikor pályakezdőként itt tanítottam, a kémia teremnek még nem volt annyira ragyogó a dekorációja. És meglepetésemre tudtom nélkül az egyik osztály egy óriás méretű periódusos táblát készített ajándékba, minden elemet külön megrajzoltak, és egyesével fölrakták a falra, egy teljes periódusos táblát rajzoltak. Ezzel fejezték ki, hogy a szívükbe fogadtak, szeretnek és segíteni akartak nekem a terem dekorálásában. Az remek. Vendégünk továbbra is Sallainé Török Anita igazgatóhelyettes néni. Honnan veszi ezt a sok pozitivitást, lendületét? Bármilyen meglepő belőletek, gyerekek, hiszen azt tapasztaltam, hogy ha én szeretetet adok és pozitivitást nektek, ugyanezt fogom visszakapni. És azt tapasztalom, hogy egymást töltjük. Ha én pozitívan fordulok felétek, szeretettel és nyitott szívvel, akkor ti is sokkal kedvesebbé és közvetlenebbé váltok, így sokkal könnyebb együtt dolgozni. Ezt meg is értem. Végezetül ki a kedvenc előadója és mi a kedvenc zenéje? Két nagyon kedves zenekarom van, szerintem ezt már tudjátok is, hiszen a barátnőmmel rendszeresen járunk Hooligans és Majka koncertekre, de napjainkban a legkedvesebb most nekem Geszti Péter és Péterfi Borinak a Belét szerettem, ez van című száma. Köszönjük szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. További minden jót kívánunk! Én köszönöm a meghívást nektek, és nektek is további jó munkát kívánok!